London tipikusan az a város, ahova időről időre vissza kell jönni, és kell valami nagyon speciális kulturális programot összeállítani. Ezt tettem én is most a Front Row Squaddal, amikor is kilátogattam a brit fővárosba, több dolog miatt is. Az egyik az, hogy a Victoria and Albert Múzeumban az utolsó héten van még az a fantasztikus kiállítás, amit Christian Dior életéből és a Christian Dior és a Dior divatház életéből rendeztek, és ami egy egészen elképesztő kollekciót mutat Christian Dior munkásságából és az összes ártdirektorból, aki a Dior házban tevékenykedett. De ugyanígy sorolhatnám Mary Quant kiállítását, szintén a Victoria Albert Múzeumban, ami a 60-as években berobbant fantasztikus brit tervező nő munkásságát öleli fel. Egyébként színházba is szeretnék jönni ilyenkor Londonban, úgyhogy több olyan sót is megnéztem, amit feltétlenül szeretnék személyesen is meglátogatni. Ilyen például Matthew Byrne, az igazi fenegyerek brit koreográfus Rómeó és Júlia előadása, illetve egy Jézus Krisztus Superstar musical, és ha már itt vagyok, akkor a Globe-ba is ellátogatok, és megnézek egy ahogy tetszik előadást. És ha már Front Row Squad, akkor elvileg két dolog nem hiányozhat még, a hajókázás, ez is lesz, illetve a gasztrotúra, és azt találtam ki, hogy most Londonban nem is akármilyen dolgokat fogok kóstolni, hanem főleg indiai ételeket, indiai éttermeket, Michelin csillagtól egészen a street foodig. Ezt ne hagyjátok ki, gyertek velem! Természetesen, mivel imádom a piacokat, amikor Londonba járok, mindig egy nap itt ebédelek a Borough Marketen, ami mondhatnánk, hogy London egyik legrégebbi piaca, már a 12. században volt róla hír, de ezt a gyönyörű szép épületet az 1850-es években építették, és most jelen pillanatban az egyik legmenőbb foodie gasztrospot. Itt lehet etióp kajától egészen ázsiaig bármit találni, itt például pont mögöttünk egy raclette grillezett sajtos kis hely van, úgyhogy most gyorsan körbenézek és megnézem, hogy mit fogunk ma ebédelni. Londonban nagyon sok magyar dolgozik, de hát kibe fussunk bele egyből itt a Big Bennél, a London Eye-jal szemben, mint egy magyarban, Máriába, aki el fog vinni minket egy szuper pizzai túrára, és ami a legdurvább, egyrészt megnézzük a Buckingham Palace-t, aztán elmegyünk szóba, mert eldöntöttük, hogy itt most Londonban csak indiai éttermekben fogunk kajálni. Ez jó döntés? Igen. Itt nagyon jó indiai kaja van, nem? Igen, az és ott is van valaki. Mondani, igen. Tehát kérem szépen indiai étteremben fogunk étkezni, és ráadásul Máriánál lehet kártyával is fizetni, úgyhogy ennél jobb deal nem is lehet. Gyerünk! Ez itt a Buckingham palotának a hátsó része? Igen, ez a hátsó része. Ennyire védik? Ennyire körül van bástyázva? Igen, mert egyszer megtörtént, hogy a királynőnek egy váratlan vendége érkezett. Nem mondod. A hálószobájában, nem is akárhova. De hogy jutott oda? Senki nem tudja, egy ablak nyitva maradt. Hát itt vagyok a haverokkal, ők nem jönnek most az indiaiba kajálni, de mi mindjárt ott vagyunk, csak előbb még itt körülnéztünk a legnagyobb márkák utcájában. Londonban az egyik legizgalmasabb étkezési kultúra, az az indiai étkezési kultúra, teljesen természetesen. Körülbelül az 1820-as években nyitott az első curry house itt Londonban, és azóta ez a trend az egyik legvagányabb itt a brit fővárosban.
Michelin csillagot kapott, mint indiai étterem az Egyesült Királyságban, viszont azt nem mondták el, hogy az a séf, aki ezt a Michelin csillagot megszerezte, az a séf, aki most itt van, az a Peter Joseph, aki különvált a Tamarintól, és körülbelül egy 10 hónapig megnyitotta a Kahani. Looking forward to, because first year is always a challenge, but my aim is to satisfy whoever comes in. They are warmly welcomed, treated well, and with attentive service. No hope Fantasztikus!